Jó, akkor mutatjuk a lányoknak most, jó? Ez lesz az alja a lányoknak? Ez az első fele. Ez a második fele lesz, jó? Igen, azt, hogy mennyit kell itt számolni, talán nem Igen. 1, 2, 3, 4, 5. Igen. Csettingetünk hozzá, és akkor meg 2, 3-ig tartod azt a közepét. Szuper, oké. Még egyszer megnézzük ezt? Igen. Egybe? Aha, így ahogy a két dallam, amit az előbb mutattunk, hogy ezt nézzük meg egybe. Oké. 6, 7, és... Kifelé! Nagyon finom. Lángost akarok. Kakaós palacsinta elkészült. Mert így meg fogsz fázni, mert órák óta bent vagy. Itt a lángos. Tilos. Nem szabad, jöjjön ki. Te tudsz a vízben kínálni? Én tudom. Tippelje? Vagy majd... Igen. Hát én nagyon a strandon érzem. A közösségi színház lényeg az, hogy nem olyanok állnak színpadra, akiknek ez a munkája, hanem bárki, aki abban az adott projektben meg van szólítva, egyfelől az ő történeteik mentén, másfelől az ő közös döntéseik és alkotásaik mentén alakul ki egy előadás. Mindig úgy csináltuk, amikor ilyen projektet csináltunk, hogy van egy felhívás, ami megcéloz egy bizonyos közeget, vagy érdeklődésű embert, általában ugye a téma kapcsán. Van egy kérdőív, és ott vannak kis feladatok, vagy nem tudom, ilyen rövid szöveges válasz, hogy mit gondol arról a kérdésről, vagy írja le egy történetét. De ugye itt általában az szerint van a kiválasztás, hogy a csoporthoz nézve. Tehát, hogy egy viszonylag vegyes, több nézőpontot, irányt, tapasztalatot képviselő csapat legyen. Mert ugye a közösségi színháznak az tud lenni az ereje, meg a szépsége, hogyha egy ilyen sokféle csapatot tud megmutatni. Egy ilyen nyitókörrel kezdenénk, amit majd mindig valamilyen nyitókört hozunk nektek az alkalmak elejére. És most legyen az, hogy a legjobb dolog, ami történt velem, mióta találkoztunk, vagy az elmúlt egy hétben. És szerintem már most mondjátok hozzá a neveteket is, hogy ezt is így gyakoroljuk. Tegeződünk mindenki. Aha, igen. Sziasztok! Én Bruno vagyok, ezt a keresztnevet használom. Andrea vagyok. Anna vagyok, én Kati vagyok. Jó. Peti. Anna. Gabi. Andrea. Zoltán. Anna. Juli. Kati. Peti. Juli. Anna. Nem. Az biztos, hogy egy fontos elem, hogy hogyan formálódnak ők egy közösségé, és hát ez egy nagyon szép folyamat, igen. Ez nagyon jó látni, ahogy ez zajlik. Ugye az elején vannak kifejezetten olyan gyakorlatok, amik ezt szolgálják, tehát ilyen csapatépítő, társismert, tehát megismerjük egymást, egyre többet tudunk meg egymásról. Ezek nagyon fontosak, mert hogyha az a közösségépítés az elején kimarad, akkor ugye nem tud eljutni a folyamat olyan szintre, hogy előkerüljenek mondjuk személyes történetek, mert ugye mindenkinek nagyon fontos az, hogy egy biztonságos közegben legyen, csak akkor tudunk úgy szabadabban alkotni. Nézd meg a képet, hogy lehet még ehhez kapcsolódni. Milyen póz jut eszedbe kiegészítésként. Mindig legyen egy kilépés a helyzetből, nézzük meg a helyzetet, és mi lehet még, mi lehet más. Van egy nagyon nagy hiány állapottal, vagy ilyen éhséggel gondoltam belevágni ebbe, tehát most nem a mai alkalomra értem be a hiány, hanem az elmúlt fél évemre mondjuk. És emberéhséggel, tanuláséhséggel, művészetéhséggel, mindenféle ilyen új tapasztalatok iránti éhséggel. És hogy megint csak bebizonyosodott számomra, hogy egy ilyen kör, amit most így elképzelek, hogy majd milyen lesz, meg egyáltalán ez a tevékenység. Ez egy ilyen nagyon jó táplálék lesz erre az éhségemre, olyan, amiatt nem akarok Bergamóba elmenni, hanem majd itt akarok lenni.
Szerintem csak az van bennem, hogy ez adaptálódnunk kell jobban. Adaptérben vagy? Így van, ugyanakkor meg lelkesen várom azt, ahol majd tényleg amúgy ilyen kiképzősebb lesz, mert hát szerintem én abban egy picit jobban. Jó, hogy tudod, hogy értem. Igen. Nem tudom, hogy beteljesítjük egyet. Valahogy elkezdtük azt érezni, hogy minket így nagyon érdekel ez a folyamatalapúság. Jobban szeretjük, hogy fontosabbnak érezzük, ha hosszabban tudunk együtt dolgozni egy projekten, egy adott csoporttal. Ismerős. Igen, ismerős. Mert hogy most visszatérünk a múltkor, ugye kényszerűen, mert vége volt a foglalkozásnak, abba hagyott bőröndünknek. Ez ugye a fantazmagóriába közösen utazunk, és a hatalmas nagy bőröndünk, amiben beleraktunk mindent, ami az otthonosságot olyan módon jelenti, hogy ezt el akarnánk vinni innen Magyarországról oda, mert nagyon nagy szükség van rá, hogy ott legyen. Mi a viszonyatok most mindehez, amit beleraktatok a bőröndbe? Paralel alkotócsoport az alapvetően így egyszerre jelent két kört. Van az a kör, akik alapítottuk meg, akik rendszeresen használjuk ezt a nevet, és van az a kör, akikkel mi együtt dolgozunk különböző munkáinkban, és például itt a Köd előttem előadás során, akivel együtt dolgoztunk, az most Róbert Júlia és Fazekas Ella volt. Azért hívtuk be a Róbert Julit, mert hogy ő egy másik irányt képvisel, és hogy kipróbálni azt, hogy milyen találkoztatni a különböző módszertanokat. És sokszor rácsodálkoztunk egymás tapasztalatára, hogy na hát ez nálatok így volt, én ezt így nem gondoltam volna, vagy nálunk ez soha nem volt így. Emiatt szuper nehéz volt, mert mindent meg kellett beszélni, vagy olyasmiket is meg kellett beszélni, amiről mondjuk a Fannival mi már nem beszélünk, mert evidens. Másrészt nagyon-nagyon hasznos volt, mert az ember ritkán kényszerül arra, hogy megfogalmazzon olyan dolgokat, amiket már evidensnek tekint, vagy akár felülvizsgálja, hogy ezt miért is csinálja így, ez tudatos, vagy csak kialakult. Ezt mind a ketten érezzük, hogy azért más színű lett ez a végeredmény, mintha csak az egyikünk, vagy csak a másikunk dolgozott volna rá. Nézzük meg ezt a szobrot, mit emelnétek ki ebből, hogy miről akar beszélni a kivándorláson belül. Kikukucskát talán még nem döntött. Így van, ilyen ellentmondásos gondolatok, tehát ilyen küzdködés, hogy Igen, mi legyen. egyik felem még itt van, de a másik már ott van. Az egyiknek sikerül, a másiknak nem. Szerintem csak szelfizni akarnak, és vannak ilyen féltő barátok, akik aggódnak, hogy lezuhannak. Ez eddig a legösszetettebb produkció szerintem. Részben a téma miatt, mert egyszerre akartunk beszélni az 56-os kivándorlási hullámról és a mostani kivándorlásokról. Ez és az, hogy a Fanni nem él Magyarországon jelenleg, ez hozta magával a formai sokszínűséget, és ugye az 56-os érintetteknek a felkutatása, illetve a velük való beszélgetés az online zajlott, és videók készültek, és ezt engedtük be aztán a folyamatba egy-egy ponton, a személyes folyamatba, és ugye mind a kettő megjelent az előadásban is. A felnőttek az asztalnál beszélgettek, a gyerekek füleltek. Legtöbbször előkerült az a kérdés, hogy és évukáékkal vajon mi van. Ekkor nagymamám elővette a fiókból a nagyon jellegzetes légiposta borítékokat, amiben a levél mellett voltak mindig fényképek is. 5 hirtelen szőke, ismeretlen kisgyerekről. Ők voltak az ausztrál unokatestvérek. El tudom képzelni, hogy egyedül költözzek külföldre. Szinte sorban felállt. Okay. Hogy lesz egy olyan csoportunk, akik gondolkoznak most abban, hogy elköltözzenek külföldre.
van egy olyan csoportunk, de ezek nem lesznek meglepők, csoportokban vannak többen, akik éltek külföldön, és hazajöttek onnan. És egy olyanunk, akinek a életében van valaki olyan fontos ember, gyerek, testvér, szülő, barát, aki kiköltözött külföldre. Van igaz? Oké. Nekem több. Több? Na, akkor kezd te. Mit szóltatok a döntéshez? Ezt Az, amit csak én írtam. Igen. Vagy mi? Én örültem. Szóval örültem a döntésének, mert hogy ez a saját életéről való gondolkodásnak a következménye volt. Úgyhogy ez, ami itt van, hogy milyen érzés az új életét hallani, vagy ilyesmi, ez tök jó követni, és közben meg ott van az a hiány is, ami abból következik, hogy most már sok-sok éve csak így ritkán látom, amikor fél évig nem jön haza, vagy én nem megyek ki, és akkor tehát ez a leszakadás a szülőkről az így tényleg fizikailag így lezajlik és megtörténik. Hallasz? Apu? Ha-hó? Ha-hó? Jaj, mi van? Csak nem bejelentkezett. Jaj. Nincs meg a kapcsolat, hiába nyomkodom ezt a szart. 2 napja nem beszéltünk, és akkor nincs meg a kapcsolat, ugye? Mindjárt meg lesz. Erre muszáj gyorsan italt bontani. Ja. Szia kislányom, de örülök, hogy látlak. Hogy vagy? Meg vagyok minden nap, és köszönöm szépen, történnek a dolgok. Ami nagyon izgalmas, és ez többször előjön, hogy amúgy minden ember tök érdekes. Ez ilyen bénán hangzik, vagy nem tudom, de hogy tényleg az van, hogy egy közös alkotó folyamat során mindegy, hogy ki az, érdekes tud lenni. Tehát nem az van, hogy mi iszonyatosan jók vagyunk abban, hogy így úgy megtaláljuk ezeket az embereket, és kiválasztjuk azt, akinek ilyen története van, és ilyen élete volt, és így tud róla mesélni, hanem próbálunk egy olyan folyamatot teremteni, amiben mindenkinek elő tud jönni az ő személyes története, amiről ő lehet, hogy nem is tud, hogy az mondjuk egy olyan érdekes dolog. Akkor én még gyorsan ezt bedobom, ameddig átérve, hogy ezek után a következő alkalommal szeretnék még így utána összeülni veletek egy sörre, vagy ilyesmi. Ahogy. A következő alkalommal legszívesebben nem venném ilyen pontosan azt, hogy 8-kor be kell fejeznünk, hanem hogy lehetne egy olyan alkalom, hogy amíg van mondani valónk egymásnak, addig. Hálózsák. Legszívesebben a következő alkalommal másznék még mélyebbre. A közös cél, hogy most itt közösen létrehozunk valamit. Ez egy nagyon fontos dolog. Akármi az, nem kell egy színházi előadásnak lenni, vagy nem kell egy ilyen nagyon nagy produktumnak lenni, de az, hogy van egy közös célunk, amifelé haladunk együtt, az nagyon össze tudja hozni a csapatot. Meg, amit mi szoktunk még mondani, tök fontosak, hogy legyenek szünetek, amikor ilyen kötetlenül közelni tudsz a másikhoz. Mert ugye az is egy biztonságos forma, hogy meg van mondva, hogy miket csinálj, és most nekünk ki van adva egy feladat, hogy most beszélgessünk erről, akkor könnyen beszélgetünk, és akkor utána jönnek azok, amikor csak itt ülünk, és ezt magunktól kell csinálni. Kaptam minden kölcsön 2 poharat, remélem nem tilos, már hogy mégse zacskóba. Nagyszerű illata van, hát egy, hogy poros, meg kéne mosni, ha valaki főzni akar belőle, de vázában is tök jó. De neked egy rossz meg a bokrod van? Nem mond nagyobb, mint mi vagyunk, mert hogy el van szegény hanyagolva, és így mindenhogy nő. Na, nem tudom, hova tegyem, hogy... Ja, vegyetek belőle, jó? És ha vázába teszitek vízbe, akkor elég sok napig illatos, meg nem szárad meg, utána meg lehet szállítani kajába. Nem is vezetés kell valójában, inkább közösen kell letisztázni egyre jobban a kereteket. És ahogy mindenkinek egyre tisztábbak a keretek, ami nem egy alkalom, nem 2, hanem sok, úgy egyre jobban, amit ő beletesz, az pont jó lesz. Mert már mindannyian látjuk, hogy ja, ez itt egy ilyen
kocka formájú hely, akkor ide ezt a kocka formájú dolgot tudom beletenni magamból, és pont fantasztikusan passzol. És szerintem az tök jó lenne, hogy így... Hogy? Tehát, hogy én megtörténik nekem ez az ilyen rászmérés, és akkor te megkérdezed, hogy mikor szállunk le, és akkor nekem az az első reakció. Tehát, hogy még nem tudja a közönség, hogy nekem az az első reakciónk, hogy még aludj nyugodt, vagy hogy még... Ja, hogy én mondjuk így alszom, és akkor egy kicsit ilyen felébredés. Igen, tehát nekem az elsődleges reakcióm az nem elmondani, hogy mi történt, hanem csak így csendben, nem is tudomást venni a helyzetről, hanem csendben most én azt a döntést hoztam, hogy nem fogunk leszállni, és így várom, hogy és akkor én meg így megnézem, hogy te várjál, mindjárt Győr. És így, igen. Aha, jó. Bazsi, hol vagyunk? Top. Jézusom, öcsi. Ezt nem tudod. Győr. Még mennyi? Tok egymáshoz, egészre. Én azon csodálkoztam, és most picit így a magunkén is, hogy a megbeszélésnél itt talán egy kicsit így kínlódtunk, és úgy beleugrottunk, és mégis úgy vitt a flow-a az egészet, és a többieknél is azt láttam, hogy akár már ez ugye élvezhető, nézhető. Az a kérdés, hogy ezeket hogy lehet egymásba fősülni, mert mindegyik az nagyon erős. Az a lányok baja. És akkor körülbelül hogy terveződik, hogy mondjuk mindenki 2 jelenetben lesz benne, vagy ez így még nincs pontosan kitalálva, mobil egy kicsit? Hát, meg lesznek közös tablók, teljesen dekára ugyanannyi nem tud lenni szerintem, persze. De nagyjából mindenkinek 2 ilyen megjelenése van, azokon kívül, amik a közösség. Igen. Ezeknek a beszélgetéseknek a mentén, amit akár a Julival, akár a csoporttal folytattunk, mert egyébként ők is elég sokat kérdeztek, és nekik is elég sokat kellett mesélni arról, hogy mit miért csinálunk. És hogy ennek kapcsán fogalmaztam meg, hogy ezek a módszertanok, vagy ezek a gyakorlatok, ezek így a szabadság és a biztonság ilyen 2 részben ellentétes fogalma közötti arányokról szólnak szerintem egy picit, hogy hol mennyit lehet engedni teljesen szabadon. Egyébként ez szerintem amúgy egy ilyen általános nevelési dolog is talán. Hát csak. Játszunk egyet, és utána elolvassuk a szövegkönyvet. Igen, ez lesz. Ho, si, ho, si, ho, si, ho, si, mi? Kipróbálhatjuk egyébként azt, hogy mindenfélét lehet mondani. Si, te, szá, si, szó, kurr. És akkor indul az első jelenet. Jó napot kívánok! Lakcímváltozással Sorszám, tessék? számot húzott? Nem. Akkor húzzon, majd hívom. De nincs itt senki. Majd hívom. Jó, persze. Egyébként mennyi? 21 000. Tehetetlenséget érzek. Családok, műhelyek, emberek szakadnak ketté. Na, közben kész is lett az ebédem. Szeri elmegy, és visszajön. És elmegy. Klára SMS-t kap Zsuzsától, megnézi, Szeri visszajön. Tejszínes bazsalikomos nyokki. Az legyen a menet, hogy először az egészre egybe mondjatok visszajelzéseket, érzeteket, utána rámegyünk az egyesével jelenetenként dolgokra, igény szerinti hosszúságban és részletességben. Valahogy az elején azt hittem, hogy hát mindenkinek az lesz, vagy a többségnek az lesz, hogy innen aztán azonnal el, és hogy most a vége felé tartunk, valahogy mindenből az jön ki, hogy nem.
Na most, hogy ez miért van? Hát azért, mert ezt most mit csináljuk 13-an, akik tényleg itt vagyunk, itt maradtunk, visszajöttünk. Hogy... Én meglepődtem egyébként, mert ez már valami volt. Egyik legfontosabb feladat csoportvezetőként, hogy azt a magától kialakuló hierarchiát, vagy a hangosság, halkság skálát, azt egy kicsit úgy mechanikusan széjjel szedni, és oda több hangot adni, ahol magától kevesebb jutna, és ott meg egy picit esetleg szólni, ahol meg túl terjed, annyiban, hogy mást akadályoz nyilván. Ez egy cél mindig ezeknél a folyamatoknál, vagy hát erre törekszünk, hogy mindenki így arányosan jusson megszólaláshoz, meg arányosan jusson rá figyelem, nem csak az előadásban, de a folyamatban is. És hát ez tök természetes, hogy ez nem magától, nem vagyunk egyformák teljesen, és más szerepekhez szoktunk, akár más közösségekben is, és bekapcsolnak az új közösségben azok az automatizmusaink, ahogy egyébként jelen voltunk csoportokban. De szerintem ezért nagyon szuper, hogy eljönnek felnőtt emberek ilyen helyzetben, mert tényleg ritka, hogy szorosan kell együtt dolgoznod idegen emberekkel. Hogyha nem olyan a munkád, amihez sokszor ezt megkívánja, akkor ez egy nagyon ritka dolog, és persze, hogy konfliktusos. Igen, gyere. Igen, közös jelenet. Igen, Kati elkezdte felmondani, hogy kikerült a társasjáték, igen, és hogy akkor, hogy az, de innentől nem akarom azt átadni ezt a szóval. Ja, hát hogy az már lehet, hogy jó volt benne, hogy az kérdés, hogy az hogy legyen benne. Nekem amiatt lenne jó, ha benne lenne, mert az vagyok ebben az egész történetben leginkább én. Nem, az volt amúgy, annyi volt a játékkal, hogy egy mondattal nem tudtuk elintézni, hogy ez mi. Vagy két mondattal nem tudtuk elintézni, hogy ez mi. Nagyon benne volt az, hogy politikusok feje van rajta, azt jól leírta. De hogy nem értem, hogy mi ez. Igen, hogy ez egy csoportos, ez egy kártyajáték. Meg miért lenne baj egy játék, vagy hogy baj egy játék. Igen. Nekem egyébként, ahogy belekerült az alapján... Mert te tudod, hogy mi, de aki életében először hallja, annyit tud, hogy tüntettél és plakátot szaggattál. Jó, hát ebben az a nehéz, ugye, hogy közben meg maradjunk így az időtlenségben, vagy nem tudom. Igen. Mert eredetileg egy mondatba volt belefogalmazva. Nagyon kevés, igen, én azért is tudom, jó, mert milyen sok minden kiderül a játékban. Próbáltam csinálni, hogy hogyan tud belőle egy beszélgetés lenni két ember között, akik tudják, hogy mi van, de nem akarnak minden infót szájbarágosan átadni, de hogy azt mondják a timiek, hogy viszont így meg nem lehet megérteni. És ha ott már, amikor visszakérdez, hogy honnan jut ilyesmi eszedbe, hogy ott, ha már nem az van, hogy politikusok képével szórakozz, hanem valahogy az bekerüljön, hogy ez terjeszt. Igen, hát, valahogy szerintem a terjesztés az, ami jobb, mint a szórakozás. És akkor arra lehetne, hogy csak annyit mondanál, hogy csak nem tudom hány másolat készült belőle. Ja, aha. Tehát, hogy pár száz másolat. Pár száz? Hát 100 fölött. Az király, az király. Egyébként személyiségi jogokat sértő akár. Az a személyiségi jogokat sértő kártyajáték. Amit a politikusok képviselők csináltál. A személyiségi jogokat sértő politikusok arcát bemutató kártyajátékot. Amit ugye el is terjesztettél. Figyelj, egyre veszélyesebbek ezek a tüntetések. A múlt héten is mi volt? És mire gondolsz? Hát a plakát ügyed. Jaj, jó, hát most abból sem lesz semmi. Hát az a szerencséd, le is zárhattak volna érte. Meg hát ugye ott volt az a Timasz kártyajáték. Aj, anya, csak szórakoztunk. De mivel? Politikusok arcképével? Személyiségi jogokkal? A börtönnel? Csak pár száz másolat készült belőle. Szerintem te ezt túlreagálod. Azért fontos egy jó előadás, mert az egy jó élmény a résztvevőknek. És az a cél, hogy leginkább ők menjenek el úgy, hogy valami olyat raktak össze, amire büszkék. Elkezdhetjük? Igen. Olyat megyünk le, hogy első-utolsó mondatok, átállások, csak várom, hogy mindenki lássak, hogy itt van. Itt vagyunk, figyeli ezt, hogy mit mondok. Kedves fiam, szeretlek, apa. Nem kezd túl.
Szüneteljük, és negyedik ebédszünet van. Egyébként elhoztam. Nem, ez rajz, az viszont Lego. Lego! El is hoztam, hogy kirakhatjuk, ha akarjátok, ilyen taktikai megbeszélés, ki hova áll. Lehet, hogy memorizálni. Kihozzam? Így, és így. Ezek a... Igen. És ez a vörös vonal, és igen. És ide ül az Andrea majd. Köszönöm szépen, kedves vagy. Ezt ennyi. Mindenki ilyen felkészült, de majd a csodálkozok majd. Van ilyen. Le a poplaszt. Szerintem nekem ez szokott feltörés, mert hogy ez lejön. De Elfelejtetted előre fölkötni. odadom. Kérek egy picit Figyelj, odadom, majd a végén Erős visszaadod. alatt még pont nem kell Tépkeded, mert annyira nekem most nem kell. Jó, Tépkeded, majd a végén. nagyon kedves. Jó, éreztem, mert ott nagyon feltűnő, hogy előre behajolsz. Jó, igen. Megerősítem a szándékomat. Igen, de azt nem lehet elhozni előtt. Így, mert akkor ez könnyebb is, legalább nem számít annyit. Ez fog erőt adni, Anna? Remélem. Hát, légy szíves. Mindannyian itt fogtok az elején gyülekezni, és majd Júli segít nektek, azoknak, akik ugye erre az oldalra jönnek be, hogy őket átkíséri. Ilyen szép szakaszok vannak ebben a folyamatban, volt a sok játék, volt, amikor kicsit bekomolyodtunk, meg húztunk, vontunk, hozzáadtunk, elvettünk, pakoltunk össze-vissza, nem tudom mi, új szakasz következik, önfeledtség. De gyertek, nyomjunk valami csatakiáltást itt együtt. Nem tudom, hogy mi legyen ez a szó. Csak van ez a Fantasmagória! Az jó! Ez nagyon jó. Jó, gyertek be. 3-ra fantasmagóriát süvöltjük és hátra megyünk. 1, 2, 3. Fantasmagória! Nap előttem, hold mögöttem, választottam, mi kötöttem. Mi hozott, mi visz el, nem a szél fúj innen el. Nap előttem, hold mögöttem, sose kérdezd, honnan jöttem. Mi hozott, mi visz el, nem a szél fúj innen el. Thank you.